Norbi King vagyunk, és itt... Szevasztok, én Norbi King vagyok, és itt vagyok a legelső... Itt vagyunk a legelső videómban, HTG Ati 11-et. Sziasztok, srácok! És ebben a videóban most Brawl Stars-ozni fogunk ketten. és minden pályába fogunk menni. És most, tehát Most akit hozunk, megmutatjuk rajta elsőnek a skineinket. Igen. Én majd átküldöm, én is fel fogom ezt a részt venni, és át fogom neki küldeni, ő is nekem. És így majd megszerkeztem én szoktam így szerkezgetni. Na most menjünk is, és mutassuk be a skineinket. Na, nekem van egy ilyen Jackpot Griff, meg egy Shrunkel Chest Griff. Nekem Edgar Én ezt nyitottam a mai trophy, az Ultra Trophy Box ajándék izé. És akkor most, na mindegy. Akkor csak most be is vágtunk, egy kicsi üzemhiba volt, mert megállítottuk a videót. Na mindegy. Na, Szóval menjünk is Power Cube-okat. Srácok, rám is amúgy fel lehet iratkozni, mindjárt meg lesz az 50, és akkor ugye én így live-olok, aminek nagyon örülnék, hogyha ti is a részesei lennétek. Jaj, meg! Az nem a szörny! Mi az Isten? Guys, ez mi az Isten? Dr. Edgar! Nem baj, hogy nem hallok. Nézd, Ahogy láthatják, HTG Ati el is baszta meg én is. El is baszta. hát igen. Na. Most én jövök Spike-kal. Én meg Hypercharge-os bazzal. Én is Hypercharge-os Spike-kal. Én legjobban a Pyro Spike-ot szoktam használni. Nekem van egy Kaiju bezom, én azt szoktam használni a legjobban. Szóval, ja. Meg egy másik skin is van. Igen, de azt nem használom. Az neki lányos. Az ez. Ami nagyon jól néz ki szerintem. Erre volt Na most nyomassuk is a második kört. Ja, amúgy. Igen, egy kicsi üzemzavarnál elfelejtettük mondani, hogy mindenből 2 kört megyünk. Hát amennyi ugye belefér első videó, neked is amúgy csak azt hiszem olyan 15 perces lehet, szóval, ja. Kérem 15 perces, kevesebb lehet. Na, annyi lehet. Igen, amúgy lehet látni, hogy Norbi King izével van. Spike-kal. Diamondból már, Rankedból. Igen, én már Diamondos vagyok, ő még csak Silver. De már majd lesz egy olyan videónk, ahol föl fogjuk vinni Atinak a rank. A HTG Ati 11-nek a rankját. Na mindegy. Jaj! Dugolj meg! Na már! Azt is elszívtuk. Szólok amúgy a Norbi King az most egy nagyban van, de mindegy. Mi termékes maszkunk van. Hát nem azért, de azt majd én meg fogom oldani, mert csinálunk majd egy közös csatit, amivel ez fog menni rólunk. Szóval, ja. Ezt majd nem ma fogom megcsinálni, hanem később. Szerintem ma még amúgy meg tudom csinálni, szóval, ja. És amúgy nekem, én még nyitottam régebben ezt a démonos skint. Nem tudom, hogy angyali vagy démoni, mert nincs kiírva. Na. Mindegy, most az nem elmondom. Na. Nyomatjuk is a másik kört. Ja. Közben itt amúgy nekünk kicsit csömbbe kell lenni, mivel most ugye mi átköltöztünk máshova. Most itt azon vagyunk, de nem mondom meg, hogy melyik szak. Szóval, ja. Ne. Azért nem akarom. Hány perccel van?
Mennyi? 5. Szerintem most egyelőre egy perces videózó neked elő. Nem, ez perces lesz. Nem. Legalább, úgyhogy ahogy akartok. Láthatjátok, én már itt... Mi vagyunk trióba? Tudod, Mi van? mindegyik a kettőt. What the És ezt akkor már mondtuk kettőt. Na. Jó, de amikor szólóba elnyünk, akkor is kell, csak nem is vesz Én felvétel. kinyírtam egy izét, egy ellenfél, de utána meg ők is kinyírt. Tehát ők kinyírt. Most láthatjátok. Én mindjárt megdöglök, és már megdöglök. Én is. Gyerünk, Gél! Az ismeretlen csapattársunk az egyetlen arra. Nem mondva, de majd jön egy osztálytársunk. Vagy nekem egy barátom, akit majd ilyen fel fogom majd hívni. Majd jön velünk, de mindegy. Kemény srácok. Úgy az minden megmondva. Egyből meg is öltek. De mindjárt láthatjuk, hogy Norbi King is mindjárt meghal. Éppen ezt szerintem nem fogjuk most megnyerni, de ezt nagyon. És ezt meg is szívtuk. Ebből. Na most én megpróbálok egy Daryl-lel jönni, előtte bekülni van a módokat a izéket. Nanival jönni. Ati amúgy megvette Nanit. Igen, le volt árazom a shopban. Igen, és akkor most azért van neki ilyen... Nézd ki, nem rá. Amúgy jövök Bibivel, mert ugye nekem Hyperchargers. Kérdésem amúgy, srácok, kik némelte be a 25 000 coint? Mert azok tették jól. Írjátok le a kommentbe. Igen, amúgy. Aztán megtenni. És hogy mit vettetek belőle. Hát igen. Mert HTG Ati 11 most épp mínuszban van coinból. Igen, mivel nem szabad volna így ember. Mert nem kellett volna annyira rosszat hajtani. Nem ebben. De ember legalább így alakít, akkor már úgy kiállítani, nem csak. De amúgy nagyon meg... Szerintem amúgy a Supercell meg volt őrülve. Szerintünk itt járnak a dobós osztályon ilyen. Volt egy nem léptem belül, ezt mondom, hogy ennek az eventnek a neve. Szerintem már srácok, hogy kivételesen játszottuk, szerintem ennyi lesz most a videó. Ha szeretnétek folytatást, Írjátok a kommentbe, és iratkozzatok fel, megnyomjátok egy lájkot. nyomjatok egy hatalmas lájkot és egy hatalmas feliratkozást a csatornára. Ja. És akkor még több videót is fogunk feltenni. Igen, a közös csatornánkra is fogunk közös videókat feltenni, de az megszok tőlem. Szóval amúgy úgy őszintén, ja, de azért iratkozzatok be rám is, én meg nem tudom mit csinálok, de mindjárt megölnek, már mondtam. De legalább most nem lettünk olyan. Na, ennyi volt ez a videó. Ennyi volt, srácok, ez az a mai videó. Én HTG Ati 11 voltam. Én meg Norbi King a legelső videóban, hogy ne felejtsék. Igen. Na, szevasztok! Sziasztok!